Lakástüzek a Vármegyében 2024 első fél évében 217 lakóépület gyulladt ki Szabolcs-Szatmár-Berekben. Razzia a büfékben, országszerte zajlik a Nébih nyári szezonális ellenőrzés sorozata. Segítség! Idén-nyáron is gondoskodnak a települési önkormányzatok a hátrányos helyzetű gyermekek nyári ingyenes étkeztetéséről. Kevesebb volt a lakástűz az első fél évben a tavalyi év azonos időszakához képest Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyében. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A katasztrófavédelem 217 lakóépülethez vonult ki június végéig. Több tragédia is történt, a 217 tűzesetben 3 ember vesztette életét az év első felében. Tűzhelyen hagyott olaj kapott lángra a katasztrófavédelem egyik kisfilmjében. A jelenetben szereplő családnak itt szerencséje volt. A füstérzékelő jelzése miatt ugyanis még időben ki tudtak menekülni a lakásból. Az eszköz életeket menthet, mégis a katasztrófavédelem egyik friss statisztikája azt mutatja, hogy az elmúlt hónapokban lakástűzben érintett ingatlanokban nem használtak ilyet. 2024 első fél évében 217 lakástűz keletkezett Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyében. Ez 25 lakástűzzel kevesebb, mint 2023 azonos időszakában, tehát az első fél évben elmondható, hogy leggyakrabban kéményekben, konyhákban, fürdőszobákban és hálószobákban keletkezett tűz, ami megdöbbentő a 217 tűzzel érintett lakás kapcsolatosan, hogy egyikben sem volt füstérzékelő, holott ezek az érzékelők már a kezdeti fázisban rögtön jeleznek, hangot adnak, és akár életeket is menthetnek. Az elmúlt fél évben a Vármegye területén történt lakástüzekben több tragédia is történt. A 217 lakástűz esetében 15 ember sérült meg, 3 pedig életüket vesztették, 2 januárban és 1 ember pedig februárban. Aranyosapáti, Anarcs és Nyíregyháza. A nyíregyházi eset amúgy a leghosszabb beavatkozás volt. Január végén egy Rákóczi utcai társasházi lakásban keletkezett tűz, ahol az oltással és utómunkálatokkal együtt több mint 5 órán keresztül kint voltak a kollégáim. A tűz pontos keletkezési helyének, okának és idejének tisztázása érdekében több esetben indult tűzvizsgálat. Vannak olyan helyzetek, amikor nem egyértelmű az első pillanatban, hogy vajon miért is keletkezhetett a tűz. Tűzvizsgálatot 10 ingatlannál rendeltek el, de elmondható, hogy gyakran elektromos meghibásodás okozott tüzet az elmúlt fél évben, illetve nyílt láng használata, dohányzás is volt a háttérben. A statisztikából a szénmonoxid miatti riasztások esetében az derült ki, hogy 2024 első felében összesen 27 alkalommal riasztották a vármegyei tűzoltókat, 6-tal kevesebbszer, mint tavaly ilyenkor. Szénmonoxid mérgezést pedig 9 ember szenvedett el. Tévhit, hogy ezek az esetek csak a fűtési szezonban fordulhatnak elő. A nagy kánikulában is megtörténhet, hogy a kintinél hűvösebb levegő beszorul a kéménybe, és a vízmelegítés során keletkező füstgáz nem tudja azt kilökni. Emiatt visszaáramlik a lakótérbe, és szénmonoxid keletkezik. A júniusi hőségriasztás 4 napjában országosan 24-szer riasztották a tűzoltókat szénmonoxid miatt. Jelentősen nőnek az egyes közlekedési szabálysértések bírságtételei augusztus 1-től. Egy magyar közlönyben megjelent kormányrendelet módosítás alapján a korábbi 15.600 forint helyett 31.200 forintot kell fizetni tilosban parkolásért. A mozgáskorlátozott parkolóhelyre való jogosulatlan beállás büntetése eddig 65.000 forint volt, hamarosan 156.000 forint lesz. Ha valaki indokolatlanul megállt az autópálya leállósávjában, eddig 32.500 forintot fizetett, augusztustól 65.000-et fog. Aki a kijelölt gyalogátkelő helyen áll meg, vagy attól nem megfelelő távolságra, 78.000 forintot fog fizetni az eddigi 39.600 forint helyett. Megkezdte nyári szezonális ellenőrzés sorozatát a Nébih. Az első célterület a Tisza-tó és környéke volt. De a következő hetekben a Balatonnál, a fesztiválokon és minden olyan helyszínen lehet ellenőrzésre számítani, Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyében is, ahol nagyobb létszámú vendég fordul meg.
Vizsgálják a helyszín struktúráját, a higiénés feltételeket, a termékek nyomon követhetőségét, de a görögdinnye árusokat és a macskáknak szánt külső élősködők elleni készítményeket is ellenőrzik. Készül a jégkása az egyik strand büféjében. Ez olyan termék, aminek a szabályos elkészítése speciális eszközöket és feltételeket igényel. A nem megfelelően hűtött frissítő nem csak nem fog ízleni a fogyasztónak, de egészségügyi problémákat is okozhat. Ezek elkerülése érdekében a Nébi rendszeresen ellenőrzi nyaranta a strandok és a tömegeket vonzó helyszínek vendéglátó egységeit. A június közepén kezdődött ellenőrzés sorozat első célterülete a Tiszató volt. A tiszatavi ellenőrzés során két esetben kellett csak eljárást indítanunk, 51 kg terméket vontak ki a kollégáim a forgalomból. Ez egyértelműen egy kis mennyiség, tehát nem egy jelentős mennyiség, mindenképpen pozitívnak ítélhető meg, és azt mondhatjuk, hogy ezen a területen lévő vendéglátóegységben a fogyasztók biztonsággal és megfelelő minőségű, mennyiségű élelmiszereket, késztermékeket kapnak, ha oda látogatnak. A nyári szezonális ellenőrzés a vendéglátó egységek esetében egy komplex átvizsgálást jelent. Idén azonban nem csak a büféket és éttermeket vizsgálják a szakemberek. Megnézik magának a helynek a strukturális feltételeit, biztosítva van elegendő számú hűtőberendezés, ezek megfelelően működnek, megfelelő állapotban vannak-e, nézik a személyzetnek a személyi higiéniáját, rendelkeznek-e egészségügyi könyvvel, illetve megfelelő munkaruhával, védőruhával, és minden esetben megnézik azt, hogy az ott felelhető alapanyagok, félkésztermékek nyomon követhetőek-e, az eredetüket tudják-e igazolni számlával, szállítólevéllel, illetve nézik azt is, hogy maga az ételkészítés folyamata, technológiája megfelelő és biztonságos-e a fogyasztók részére. Emellett azt is tudni kell, hogy nem csak a vendéglátóhelyeket ellenőrzik a kollégáim, hanem például ugye a nyári szezonban kiemelt ellenőrzési célpont számukra a görögdinnye forgalmazás, akár az utak mentén, akár a piacokon, de a bevásárlott központokban is megnézik, hogy a termékek eredete igazolható-e, megfelelő-e. Emellett idei évben egy külön területet kapott a macskáknak a külső élősködők elleni készítményeinek a vizsgálata, illetve a különböző helyeken például az alkoholos italoknak a laboratóriumi vizsgálatát is elvégzik a kollégáim, a Fröccs utcákban a különböző vendéglátóhelyeken kínált alkoholos italokat is vizsgáljuk. Az eredmények összességében pozitívak, és a tavalyi ellenőrzéshez képest javuló tendenciát mutatnak. Az ellenőrzött egységek eddig nagyrészt megfeleltek a szigorú élelmiszerhigiéniai előírásoknak, csak kisebb hiányosságokat állapítottak meg a felügyelők. Nagyobb hiányosság vagy szabálysértés esetében azonban súlyos szankciókra lehet számítani. A bírságkiszabás az minden esetben egy képlet alapján történik, tehát nem a hatóság, nem hasraütésszerűen szabja ki a bírságokat. Itt azért látni kell, és azt mindig is hangsúlyozzuk, hogy nem elsődleges célunk a bírságolás, de ha olyan jogsértést követel egy vállalkozás, akkor számunkra kötelező kiszabni a bírságot, tehát nincs ilyen szempontból mérlegelési lehetőség. A bírság összege az 50 ezer forinttól akár több száz millióig is terjedhet, értelemszerűen vendéglátóhelyek esetében azért milliós nagyságrendű bírság szokott maximum előfordulni, illetve azt is tudni kell, hogyha nagyon súlyos higiéniai problémák vannak egy egységben, akkor a legsúlyosabb és a talán a legelrettentőbb szankció az, hogy azonnali hatállyal felfüggesztjük az egység működését mindaddig, amíg ki nem javítja a hibákat, és én úgy gondolom, hogy ez súlyosabb és elrettentőbb, mint az, hogy x millió forintot vagy pár százezer forintot bírságot szab ki a hatóság. Az ellenőrzés augusztus közepéig folytatódik. A következő hetekben elsősorban a Balaton környékén tart razziát a Nébi, de a foci EB ideje alatt a szurkolói sátraknál is felbukkanhatnak ellenőrzés céljából. A nyár a fesztiválozásról is szól, ezek a rendezvények és helyszínek sem kerülik el a szakemberek figyelmét. Nyár végéig gyakorlatilag bárhol lehet számítani ellenőrzésre, ahol nagyobb létszámú vendég fordul meg. Kiszolgáltatott helyzetű gyermeklányt bírtak rá prostitúcióra. A Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei főügyészség vádat emelt ellenük. A 14 éves sértett 2017 szilveszterén találkozott egy nála 10 évvel idősebb férfival, akibe beleszeretett és hozzáköltözött. Néhány hónap elteltével a fiú és édesanyja a fiatal lányt azzal fenyegette meg, hogy ha nem megy el prostituáltként dolgozni, el kell hagynia a házat. Mivel a lánynak nem volt hová mennie, rákényszerült a prostitúcióra.
A sértetnek hetente 6 napot kellett dolgozni a Nyírbátorban a vasútállomás környékén, vagy Baktalóránt-háza közelében az országúton, a keresményét pedig át kellett adnia. Ha a sértett nem kereste meg azt az összeget, amit számára meghatároztak, puszta kézzel, seprűnyéllel bántalmazták. A fiatal lány ezen idő alatt 2 gyermeket szült. A lány több mint 3 éven keresztül végzett szexmunkát, és ezzel több millió forintot keresett, amit a vádlottak feléltek. A sértett akkor tudott elmenekülni, amikor érzelmi kapcsolatot alakított ki egyik kuncsaftyával, aki magához költöztette. A főügyészség a kiszolgáltatott helyzetben lévő lányt kihasználó családtagokat emberkereskedelem és kényszermunka minősített esetével vádolja, anyával és fiával szemben beismerésük esetén 6 év fegyházbüntetés kiszabására tett indítványt. 350 hátrányos helyzetű gyermeknek szállítanak ki ebédet Nyíregyházán. A város önkormányzata jelentős összeggel egészíti ki az állami normatívát azért, hogy a rászoruló gyermekek tartalmas melegételhez jussanak a nyári szünet alatt is. Jogszabály kötelezi az önkormányzatokat arra, hogy jogosultság esetén segítsék a rászorulókat. Idén is lehetőség nyílik arra, hogy szünidei étkeztetést igényeljenek a szülők a nyári vakációt töltő gyermeküknek. Érvényes ez azokra a napokra, amikor a bölcsöde vagy az óvoda zárva tart. Jogosultak étkezésre továbbá a vármegye székhelyen nappali tagozaton tanuló 18 év alatti állandó nyíregyházi lakcímmel tartózkodási helyen rendelkező hátrányos helyzetű vagy halmozottan hátrányos helyzetű gyermekek, fiatalok. A korábbi évektől eltérően az ételt házhoz szállítják minden nap 11 és 13 óra között. Nyíregyházán jelenleg 530 olyan gyermek van, aki ilyen kerületben részesül. Mivel ezt nekik kérni kell az étkeztetést, 350-en kérték. Ez azért ragaszkodunk, hogy ez azért előírás, hogy ne főzzünk le több adagot, mint csak annyira, amennyien kérik. Tehát aki jogosult és nem kérte, gyakorlatilag a nyári szünet alatt bármikor kérheti, és egy pár nap átfutás idővel meg fogja kapni. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy nyitott a pálya mind az 530 gyermek számára, és arra is bizatok mindenkit, hogy aki nem kérte, az jöjjön be a szociális osztály ügyfélszolgáltatás, és kérje ezt az ellátást. És ami még fontos lehet, hogy kimondtam azt a kulcsot, hogy rendszeres gyermekkedvezményben részesülők. Ezek hátrányos és halmozott általános helyzetű gyermekek. Aki úgy érzi, hogy ebbe a kategóriába esik, de neki nincs megállapítva ez a jogviszony, akkor azt kérje, mert a jegyző egy hatósági eljárás keretében egy évre előre megállapítja. És aki rendszeres gyermekkedvezményben részesül, az több más benne a nevében kedvezményt is kaphat. Ez már itt a Kálósemjéni önkormányzat által működtetett konyha, mely a település teljes szociális étkeztetését látja el. Ez tanulmányi időben közel 450 fő étkezését jelenti. A konyha 2019-ben esett át egy nagyobb felújításon. Itt jelenleg a tábori étkezők száma 39 fő, a szociális étkezők száma 67, a szünidei étkezők száma pedig 37 fő. 37 gyermeket érint a településen ez a rendszer, ez a nyári étkeztetési rendszer. Ez szociális alapon történik, gyermekvédelmi kedvezményben részesülnek ezek a gyerekek, szinte mindenki igényli ezt a fajta támogatást. Évek alatt ez már egy bevált étkeztetési forma, mind külterületen, mind belterületen veszik igénybe a gyermekek, a külterületen a helyi gondozási központnak a busza szállítja ki számukra, míg a belterületen ide jönnek a konyhára és itt veszik igénybe. Én úgy gondolom, egy jó minőségű ételhez tudnak, meleg ételhez tudnak jutni a gyermekek. Ennek egyik alapja a közmunkaprogram, hiszen a közmunkaprogramban több mint 11 hektáron gazdálkodunk, és ennek döntő részét ide a konyhára szállítjuk be az ott megtermelt terményeinket, ezáltal is biztosítva azt, hogy a lehető legjobb és legtöbb ételt tudjuk a gyerekek számára biztosítani a nyári időszakban is. Azok a szülők vagy törvényes gondviselők, akik esetleg még nem jelezték igényüket szünidei étkeztetésre, azok a nyár folyamán bármikor megtehetik ezt a lakóhelyük szerinti illetékes önkormányzati hivatalban. A Nyírvévé Nonprofit Kft. Megbízásából a Tréner Kft. Csütörtökön és pénteken földi úton 2477 hektáron szúnyog imágó gyérítést végez Nyíregyháza közigazgatási területén. A gyérítés naplemente előtt 1 órával kezdik, amely előreláthatólag a késő esti éjszakai órákig fog elhúzódni. A védekezésre használt szúnyogírtószer emberekre, melegvérűekre nem veszélyes hatóanyaga rövid idő alatt lebomlik.
A Katasztrófavédelem és a Nemzeti Népegészségügyi Központ javaslata alapján földi szúnyogírtás esetén a szabadban tartott gyermekjátékokat, élelmiszereket, evőeszközöket, szabadban szárított ruhákat a kezelés előtt javasolt összegyűjteni vagy letakarni. A kezelés idejére és az azt követő egy órában javasolt az ablakokat zárva tartani, és a külső levegőt bejuttató mesterséges szellőztető berendezéseket kikapcsolni. A kezelt területen lévő zöldségeket, gyümölcsöket fogyasztás vagy feldolgozás előtt ajánlott megmosni. Gondos útvonaltervezés, bőséges folyadék, pihenő beiktatása, többek között ezekre figyeljünk, ha hosszabb útra indulunk a kánikulában. A tartós meleg miatt csökken a koncentráció képesség, ezért a rendőrség fokozott óvatosságra inti a közlekedőket. Ezek mellett néhány hasznos eszköz is segíthet a sofőröknek egy több órás úton. Lépésben haladnak az autók az egyik hazai gyorsforgalmi úton. A nyári hónapokban nagyságrendekkel nő az egyes autópályaszakaszok forgalma. A nyaralásra készülőknek éppen ezért érdemes előre átgondolni azt, hogy mikor és milyen útvonalon indulnak el egy hosszabb autóútra. Nyilvánvalóan tervezzük meg előre az utazásunkat, és hogyha tudjuk, akkor ezt az esti vagy reggeli órákra tervezzük, amikor még egy picit hűvösebb van. Nyilván nem tudjuk kivitelezni, hogy mindig ebben az időpontban utazzunk, azonban, hogyha nagy melegben kényszerülünk utazni, akkor tervezünk hosszabb pihenőkkel, valamint folyamatosan figyeljük az online adatokat, nézzük meg az adott út terheltségét, hiszen az autópályák, főleg a nyaralási frekventált irányok ilyenkor telítettek, sokszor szélszerű megkerülni azokat a akár baleseti, akár pedig egyéb torlódási gócpontokat. Tartós kánikulában csökken a koncentrációkészség, a hőség tompává, figyelmetlenné teszi az utakon közlekedőket. A rendőrség ezért óvatosságra inti a sofőröket. Amikor jó idő van, és tudunk haladni, jó az autópálya, jó az idő, jó az útviszony, akkor egy picit a sebességbe is belefeledkezünk, ne tegyük ezt, és nyilván a nagy meleg eltompítja az érzékeinket, később fogunk reagálni, hosszabb lesz a fékút, főleg ha nyaralni megyünk, mindenki vésse eszébe, hogy az út az már a nyaralás része. Tehát nyugodtan, megfontoltan érjünk oda a nyaralásra, hiszen még egy koccanás sem hiányzik senkinek, nemhogy egy sérüléses baleset, tehát úgy közlekedjünk, hogy oda is érjünk a nyaralóhelyre. Elegendő mennyiségű folyadék, elsősorban víz mindig legyen az autóban, kényszerpihenő esetén pedig egy leteríthető plédre is szükség lehet. Érdemes a praktikus eszközök között is szemezgetni egy hosszabb autóút előtt. Az autók nagy részében most már klíma van, azonban aki lehúzott ablakkal közlekedik, annak figyelni kell arra is, hogy esetleg valamiféle szúrócsípő, rovar bekerülhet a gépjárműbe, sajnos minden éven történik ebből baleset, megcsípi a vezetőt egy darázs vagy méhecske, tehát erre is fokozottan ügyeljünk, lehet tenni különböző olyan eszközöket az ablakra, amelyek ezek mint egy szúnyoghálón megakadályozzák ezeknek a rovaroknak a bejutását. Nagyon fontos, hogy a kánikulában még rövid időre sem maradjon senki az autóban, különösen kisgyereket vagy házi állatot ne hagyjon senki a járműben. Az autók üvegházhatása miatt a belső hőmérséklet gyorsan elérheti az 50 fokot is, és ilyenkor sem a hővédőfólia, sem a résnyire nyitott ablak nem nyújt elegendő védelmet a forrósággal szemben. Két autó között kifeszített vontatókötélnek rohant neki egy rolleres kedd délután Nyíregyházán, a Bethlen Gábor és az Új utca kereszteződésében. A rolleren közlekedő hölgy nem vette észre a kanyarodó autók közötti vontatókötelet. Így átesett rajta. A sérültet a mentők kórházba szállították. Távozott a kék cápáktól Busz Iván. A Hübner Nyíregyháza Blue Sharks csapatkapitánya az előző szezonban kulcsember volt klubjában. A 30 éves kosárlabdázó tervei szerint a fővárosban alacsonyabb osztályban folytatja játékos pályafutását. Harmadszor köszönt el a nyíregyházi csapattól Busz Iván. Az irányító először 18 éves korában ment el nevelőklubjától, majd miután visszatért és feljutásra segítette a csapatot, két évvel ezelőtt ismét, akkor úgy tűnt, véglegesen távozott. A sportban is érvényes azonban a soha nem mondta, hogy soha igazsága, így a 30 éves kosaras tavaly nyáron ismét magára húzta a kék cápák mezét. Haza igazoltam, tavaly a Phoenix Ford csapatában voltam, és nyáron is
azért most szaladt fel több kiló kelleténél is, illetve sajnos gerincsérv, ami nekem ilyen nagyon régi dolog volt, az kiújult, így nekem az egész felkészülés is szinte teljes egészében kimaradt, illetve hát csak a derekammal tornáztam, emiatt nagyon nehéz volt belerázódni is, nehéz volt felvenni a ritmust, illetve nagyon rosszul kezdtük a szezont. Persze, ahogy a csapat jobb formába rendült, úgy éreztem, hogy én is jobb formába rendültem, utána illetve a légiós cserével már teljesen más arcukat mutattuk a második fél évre. Busz Iván kapitányként a pályán és az öltözőben is vezér egyénisége volt a csapatnak. Az alapszakaszban valamennyi meccsen pályára lépett, átlagban 30 percet játszva 11 ponttal, 4 lepattanóval és 5 gólpasszal segítette a cápákat. A rájátszásban sérülés hátráltatta, de azokon a meccseken, amikor játszani tudott, szinte végig a pályán volt. Jó formába kerültem a szezon közepétől kezdve, vagy inkább ott a negyedik, a trifordulótól elkezdve. Hozzáteszem, hogy nagyon feküdt nekem, és jó volt az egész szisztéma, amit Merimmel játszottunk. Sok terület volt, illetve megint a második fél évben, amikor jött Ervin, ő is nagy segítség volt nekem, hogy kicsit le tudott venni terhet a vállamról, irányítói feladatokat is, és ketten tudtuk szervezni a játékot. Úgyhogy úgy gondolom, hogy igen, jó szezon futottam. A mostani búcsú tényleg véglegesnek tűnik. Iván most már a civil életét szeretné építeni, de a kosárlabdát sem teszi le véglegesen. Budapestre visszaköltözök megint. Igazából a két évvel ezelőttinél mondtam, hogy az A-csoportos játékkal szeretnék felhagyni, ezt továbbra is tartom, és nem igazán számoltam azzal, vagy nem szerettem volna számolni azzal a lehetősége, hogy ki fognak esni a fiúk, és miután ugye kiestek, jött a megkeresés, és nekem is úgy alakult akkor, mi Budapesten az életem, ahogy elterveztem volna, és hazajöttem, de nem terveztem már hosszú távra, ezt utólag itt el is mondhatom, és most is szeretnék visszamenni Budapestre, ugye most már civil pályán több mint valószínű, hogy már el tudok helyezkedni, és mellette még pláne egy ilyen szezon után, amikor azt mondom, hogy jó formába kerültem, meg dicsértek is sokat, nem tudnám, meg nem is szeretném azért így elvágni hirtelen, úgyhogy mindenféleképp fogok keresni valami csapatot Budapesten, vagy a környékén, hogy mit, azt még tényleg nem tudom pontosan. Busz Iván mellett Szobi Dániel is befejezte a játékot ezen a szinten, de ő marad a csapatnál Merim Mekmedovics szakmai stábjának tagjaként. Közben alakul a nyíregyháziak játékos kerete. Komma László személyében egy 23 éves center érkezett a MASZ-tól, és a Debreceni Akadémiáról hazatért két NKK nevelésű kosaras, Hibján Máté és Orosi Bálint is. Kedves nézőink, ennyi fért a mai híradóba, úgyhogy nézzük, hogy mivel foglalkoztunk, de már csak röviden. Elektromos hiba, nyílt láng, a fűtési rendszer hibája vagy sütés-főzés, ezek voltak a 2024 első felében történt lakástüzek leggyakoribb okai itt Szabolcs-Szatmár-Berekben. A Vármegye területén januártól júniusig 217 lakóépület gyulladt ki, három esetben tragédia is történt. Megkezdte nyári szezonális ellenőrzés sorozatát a NÉBIH. Az első ellenőrzés célterülete a Tiszató és környéke volt, de a következő hetekben a Balatonnál, a fesztiválokon és minden olyan helyszínen lehet ellenőrzésre számítani, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében is, ahol nagyobb létszámú vendég fordul meg. Vizsgálják a helyszín struktúráját, a higiénés feltételeket, a termékek nyomon követhetőségét, de a görögdíny árusokat és a macskáknak szánt külső élősködők elleni készítményeket is ellenőrzik. A tanítás végeztével a települési önkormányzatok idén is biztosítják a rászoruló gyermekek nyári étkezését. Nyíregyházán és a Vármegye kisebb településein is hasonlóan működik az igénés menete, a rászorultságot pedig az érvényben lévő jogszabály határozza meg. Július 10-én szerdán a Kölcsey Televízió híradóját látták, holnap is lesz természetesen híradó, és a weboldalunk is a rendelkezésükre áll, www.kölcseitv.hu. Én már a munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Kedden megdőlt az országos melegrekord. A Hungaromet tájékoztatása szerint Baján 38,1 fokot mértek. Csütörtökön a sok napsütés mellett főleg a nyugati és az északi tájakon alakulhat ki helyenként zivatar, akár erős, viharos lökések is kísérletik a zivatarokat. Napközben 34-36 fokig melegszik fel a levegő.